igazság az, hogy 24 év óta, 24 éve egész pontosan, rengetegszer volt, hála Istennek, alkalmunk tényleg nagyon jó közönségnek játszani, rengeteg embernek örömet szerezni, de higgyétek el, hogy ez az érzés, meg ezt a látványt, amit itt látunk ma is, soha nem lehet megvinni és megszokni. Nagyon szépen köszönjük. Tényleg kibaszott jó a mai idő, nagyon-nagyon köszönjük. De még elkezdenék egymás paszát szopkodni. Jöjjenek a szájon baszott férgek! Álmomban már előttem, az orrod is se látsz, meg egy rólam megtalálsz, meg eljön a Coca-Cola, de ugyanúgy beleszól, hogy áthoznak a reklámmal, ezzel az amerikai reklámmal, ezzel a műanyag élettel, ahol annyi ember téged el, mint a háborúban foglyok, csak a valóban a rocskot fogjuk, ahol minden nő tökéletes, minden férfi izmos, meg a legjobb mosókor, ami a faszon tudja, hogy most, meg az iszok a nyugik hidegér, bárkit megöl a kokainért, meg a négen csajsz utcán, nincs még 15 éves, de 20 év húr, 10 év szakik és talán még nem észes, meg az öccses, a pénztár utca, belém rakja a kést, de mindenőtt elkapnák a jangot, lekap egy aranylést! Bekapja! Megbelászkázott ablakai, haláltól a háznak, a nyoma a nélyen bűze, ahol a 3 évesen kurva anyáznak, ezen csak durvában,